Nem? Siess. Nézd ki, édesem, látod a kincseket. Gyorsan. Jaj, ez a harmadik. Persze. Megint azt mondom. Fogazatát kérem szépen. Metszőfogak találhatóak. Igen. Miért nincs felük metsző? Hát mert ezek ilyen módosító metszőfogak, amik azt jelentik, hogy nem a képésre válasz. A nyelvivel segített még. Tehát nyelvivel képileg átválik, hogy hátul milyen fogakat? Milyen típusú? Laci, segíts neki. Redőrzátfog. Gyuri, milyen állat akkor ez? Redőrzátfoga van. Növényevő. Ádám, mennyiben más? Múltkor megbeszéltük. Hát annyiban más vagy. Ennek talajos zátfoga. Talajos zátfoga van. Mert ez ragadozó. És ez épi a igen. Hogy megy annak az állkapcsa, Balázs? Amikor rá? Milyen mozgás? Oldalsó. Sanyi ennek? egymás mellé. Egymás mellé. Miért megy egymás mellé? Igen. Még különbséget, Gábor. Nézd a két koponyát. Mi az szembetűnő különbség? Kisebb. Fogál. Hát most arról van szó. És ott mit látsz? Nincsen szemfog. Mely csoportra jellemző, hogy nincsen szemfog? Andi? Hogy nincs szemfog. Mely csoportra jellemző? Növényevők általában. Na, adjátok vissza, mert nagyon sok mindenről kell ma beszélni. Az ember táplálkozásáról lesz ma szó, és először szeretném, hogyha ide figyelnél, hogy az egészet megnézzük, mert ma úgyis csak egy részét tudjuk megbeszélni. Tehát felírod a füzetre, hogy az ember táplálkozása, és akkor ide figyelsz, mindenki fölnéz, hogy lássad, hogy az egészet végignézzük, és utána részletesen. Tehát
Felülről indul, elő, közép és utóbbi ugyanúgy. Az előbbi a szájüreggel kezdődik, erről szeretnék ma részletesen beszélni, garaptal folytatódik. Miután kiszedem a fontosabb szerveit, ez vissza. Figyelsz, itt a lépcső mögött a következő szakasz a nyerő, és innen következik a gyomor. Eddig előbél, nem izgatik, csak nézed, mert ezt meg le fogjuk írni. Eddig előbél. Innentől kezdve, ez egy nagyon fontos bélszakasz, a vékony bél következik, ami a középbél. A vékony bél előső szakasza, patkó alakul át, hogy patkóbél, és az egyik legfontosabb mély kapcsolódik. Nagyon jó hasnyálmély. Jobb oldalon, itt látod, a legnagyobb mélyünket, a mája. Ez is, és a hasnyálmirigy is, ide a patkóbél dönti a váradékát. A középbél vékonybélben azonos, gyakorlatilag a hasüreg legnagyobb részét borítja. Itt, jobb kéz felül alul, kapcsolódik az utóbélhez. Két része van a vastagbél, felszálló ág, viszintes, leszálló ág, és itt belül található a végbél. Ez tartozik az embernek az utóbélhez. Most a mai szent alkalommal az első szakasztal ismerkedünk meg, amit úgy is tudunk, hogy szájreg. Tehát most már füzetedet elővetted. Tehát fölírjuk, hogy előbél, és az első rész a szájreg, és ezek közül is a szájüregben lévő több szerv közül először a fogakkal megismerni. Na de szeretném, hogy segítenél a Sanyi, én nem érem fel. Tedd ezt fel nekem? Ott van egy. Itt van. Mondd szem magadnak. Na, tehát az ember fogai, kétféle van az embernek, kérem szépen a hírját, az egyik a tejfoga, az első sorozat. Tejfoga. 20 darab tejfogunk van. 20 tejfogunk van. Hány éves korában váltja a gyerek a tejfogat? Linda? Mi az utolsó is? Hát úgy. Mikor kezdi el váltani? Neked mikor váltsz? 10. Nem mikor kicsike? Hát, épp iskolába kerül, olyan 5-6 éves korába kezdi el váltani. Figyeld meg egyébként, itt vannak a tejfogak, 20 van belőlük, mögöttük már itt vannak az állandó fogak. A másik tehát az állandó fogok. Na szeretném, hogyha az ember fogképletére figyelnél. Írt fel léces fogképlet. Ez a fele a fogunknak. És akkor ide figyelsz. 2, 2. Milyen fog? Metsző. Prima. Figyeld meg. 2, 2. Véső alakú. Gyökerű. Egy gyökerű fogat található. Ki jön? Szem. Így van. Itt van. Szemfogak. Egy gyökeret. Nagyon hosszú. Egészen fölül tart a gyökeret. Szemfog. Előzápfog vagy kisőrlő? Előzápfog vagy kisőrlő? A nevét persze. Felhívom a figyelmedet, megjelenik a kettős gyökér. Általában alul gyakoribb a kettős gyökér, mint felül. Itt vannak előzápfogak. És végül utózápfogak. 3, 2 gyökerűek lehetnek. Itt is egyébként alul gyakoribb a 3 gyökér. Itt az utolsóra felhívom azért a figyelmedet, mint a két oldalon. Ez az a fog néz kicsit egy kisebb is, mint a többinél, amely sokkal később jön, mint az összes többi, olyan
20 éves korban ezt így bölcsesség fognak. Egyébként van, akinek egyáltalán ki sem jön. Az nem jelent, hogy ő nem lesz bölcs, de ki sem jön a kóba. Tehát akkor összesen hány fogunk van? Semmi? Hány fogunk van összesen? 32. 32, hogyha megvan. Kinek van meg minden fogalmi egyetlen, egy tömés, semmi, szuper, ketten vagytok. Na örülök. Na nézzük akkor egy fog, hogy néz ki, ne? Szeretném, ha olyan rajzot rajzolnál, ami nem gormakuszok nagyságú, tehát a fog felépítése. Mondjuk rajzoljunk egy mondjuk 2 gyökeret. Kicsit szélesre sikerül. Na, a fog az állkapocsban található, és a felső kiemelkedő részét úgy hívjuk, hogy korona. Ha az ínyhez kapcsolódó középső rész a fognya, és a alsó részét pedig úgy hívjuk, hogy gyökér. Gyökér. Még egyszer mondom, korona, fognya és gyökér. Na, és akkor felnézel, akkor belét is mondom. Ez egy ilyen szintén 2 gyökerű. A koronának a felső részén van a szervezetünk legkeményebb szövete, a zománc. Zománc, fogzománc. Na most nem csak kemény, hanem merev is. Úgyhogy ha ezt azt csinálod, hogy mit tudom én, forró leves után hideg vizet iszol, akkor mi lesz vele? Megrepedezik a fogzománc. Szeretném, ha figyelnél az összetételére. 95% a szervetlen anyag. Kalcium, foszfát. Ki mondja a képletét? Kalcium, foszfát. Marika? Még egyszer. Foszfát. Gyuri? Cél? 3. PO4 2. Kalcium, foszfát. Elsősorban kalcium, foszfát, CA. 3. PO4 2. Ez a 95%-a. 2%-nyi fehérjét tartalmaz. Mit gondolsz, hogyha ez egy bőrből fejlődött szövet? Milyen fehérje ez? Struktúr. Konkrétan tudod, Laci? Nem tapasztaltad, amikor fúrják a fogadat, hogy olyan, mintha a hajad égne? Nem? Szarú, bizony, pontosan. Keratin. És képzeljétek el, a 3%-nyi pedig víz. Tehát nagyon sok szervetlen anyagot tartalmaz a fogzománc. Ennek az összetételét kell csak tudni. Ez a kemény réteg gyökérben folytatódik. Kívül vagyunk még mindig. Úgy hívjuk, hogy cement. A cementről annyit tudjál, hogy leginkább a csontszövethez hasonlít. Összetételét már nem kell megjegyezned, de azt azért felhívom, hogy sokkal kevesebb szervetlen anyagot tartalmaz, mint az zománc. Sokkal kevesebb. Középen. Figyelj, végig megy. Van a fogüreg. Ha megnézed, ebben is lehet látni, 2 dolgot tartalmaz, ereket és idegeket. Kettő között valójában csontlapocskákon álló rész, ez a dentin. Mi nem raktad el a zavadi közösséget? Na, tehát, figyelj, ez a legkeményebb, ez már puhább, és itt középen erek és idegek vannak. Mivel gyenges a sója, foszfáthoz tudod gyengesabb, ebből következik,
hogy minden olyan sav, ami a szádba keletkezik, feloldja az ománcot. Ha ne talántál, ne adj Isten, még meg is repesztetted, mert azzal törted a diót, akkor pláne. És ennek lehet ilyen következménye. Ha már belőle jut ez az anyag, ez a savas anyag, feloldhatja az ománcot, feloldja ezt a részt is. Itt vagy. Már van egy kis lyuk a fogadon. Hogy érzed ezt úgy hétköznap? Már ott van, mondjuk látod, mert néha megnéző tükörbe. Hogy érzed, hogy már lyukas? Nem érzed? Nem, meleg és hideg. Az az mind, ami hidegre és melegre érzékeny. Na de te egy hős vagy, ezt kibírod. Mert ha elmennél a fogorvoshoz, akkor ő kitisztítja, baktériumokkal tele van a szál, kókuszokkal. Itt olyan jó rohadt benne a táplálék. Ő ezt kitisztítja, és beletesz olyan anyagot, amely valójában fertőtlenítés után tökéletes. Ha nem mész el, mert hős vagy, hogy küldöd a hideg-meleget, tovább rúgad. Hiszen ez a rész, ez már nagyon könnyen oldódik. Meg már üreg van, már ki sem mosod annyira, meg fogat most is elfelejtettél. Amikor már idáig jut, akkor muszáj elmenned fogorvoshoz. Hogy érzed magad, amikor már idáig jut? Volt valaki? Győr? Azt mondtad, minden fogad ég. De fejfog volt, akkor már ugye lüktet az egész fejed, annyira fáj, mert természetesen az idegeket közvetlenül érinti. Ez már egy későbbi állapot. Mit tett egy szegény fogorvosod? Kiszedi az ideget. Értük, kis csavarkába, kiszedünk az agyadat szedni. Kitisztítja az egészet, szépen betörni. Ezt is. Hallod ezt? Hogy hívjuk? Nem. Hogy hívjuk ilyenkor? Mi mit csinálni akkor a fogorvos? Gyökért kezeli a fogadat, és valójában ilyen állapotban már a fogad holt. Na most ez még mindig jobb, mert egy kicsit elszürkül, tehát nem lesz élő fog, mert azért a fogsejtek is cserélődnek, ha nem is gyorsan, de valójában a baktériumoktól megmenekültél. Na de te még mindig nem lettél a fogorvoshoz. Már így, már napok óta nem alszol, a baktériumok idáig lejöhetnek, és akkor már egy góc keletkezik az állkapocsba, amit benne van a baktériumokkal, és itt nézd meg ezt az elvtársat, mert minden van oda rajzolva. Ennyi mindent okozhat, tehát ízületi gyulladás, szívbelhágya gyulladás, a gyomrottökremet, a verseny, minden. Tehát jóformán alig van szerved, amit megre támadhat egy ilyen gócos, gennyes fog. De mi történik? Rengeteg baktérium van a fogadban, jönnek a fehérvérsejtek, felzabálják a baktériumokat, és ott lesz a genny. No, jó, kár, hogy nincs itt az Edina, most ő elmesélni nektek. Mi volt vele a baj? Mert ilyenkor már viszont meg kell műteni, ami azt jelenti, hogy vesznek egy vésőt, itt szépen kivésik. Rosszul lesz erre? Kikaparják, aztán szépen összefoltozzák, és akkor végül is. De legalább megszüntetik a gócot. Ezért mondom, hogy légy olyan kedves, és vigyázz a fogaidra. Ami azt jelenti, hányszor kéne fogat mosni? Hát háromszor elméletileg, de azért legalább kétszer most fogad. Minden evés után kéne fogat mosnod, és nem úgy, hogy lenyomod a fogényedet így, hanem körkörösen. Nézd meg ide, legalsóképpen rosszul lehet látni, elmondom, ha nagyon lenyomod a fogényedet, lehet, hogy teljesen tökéletes a fogad, és elsorvad az ínyed, mélyre nyomod, és a baktériumok itt fognak bemenni mellette. Lehet, hogy épp a fogad, mégis itt lesz a gócod. Ügyelsz rá. A másik dolog, hogy még az ínyt elhúzhatod azzal is, hogy a fogkő rakódik le a fogadra. Tehát ügyelnek kell arra, hogy lehetőleg óvd a fogaidat azzal, hogy hát ugye arról meg nem akarunk beszélni, hogy roppant kellemetlen, hogyha valaki nem távolítja el a ételmaradékot. Nézd meg ennek az alakját. Mellette a másik, a remek hely van itt az ételmaradékoknak. Pontosan itt fog elbomlani, savak keletkeznek, és feloldják, itt viszonylag vékony, és ráadásul a zománc. Hát arról meg külön nem akarok beszélni, hogy ugye beszélgetünk egymással, ne talántál egy olyan partnert kéne megcsókolnod, akinek még ott rohad a szájában, tegnap esti vacsora, úgyhogy azt kell tenni. Tehát tessék ügyelni arra,
próbáld meg, reggel megmosod a fogad, délben ugye eszel egy almát, és akkor még este még egyszer megmosod a fogad. És az almában nincsenek olyan savak, amit esetleg Tessék? az almában nincsenek olyan savak, amit Az almában szerves savak vannak. És hogyha emlékszel, mert kémiában nagyon van vagyok, szerves savak mindig gyengébbek, mint a foszfos. És akkor mi a termő? Amikor oldalt? Mikor oldalt mennek a baktériumok, akkor ecsetelésen megpróbálják a gyulladást, amit az ínyenten történt, megszüntetni, és akkor felemelkedik. Az az igazság, hogy az íny, hogyha már egyszer nagyon lement, meg mit tudom, így mostál fogad ki a függőlegesen, és letolta a szint az ényedet, azt nagyon nehéz visszatenni. Tehát akkor ügyelni kell arra, jobban figyelni, mert itt a vékony zománfrétegnél még hamarabb lesz lyukas a fogad. Na most azért még egyet szeretnék, és szeretném, ha figyelni az idegek. Mitől fáj valójában a fogad, és mit befüzeted be. Az ideg neve háromosztatú ideg. Háromosztatú. Szeretném, ha emlékezni jövőre rá, ez az 5-ös számú agyideg. Háromosztatú a neve, 5-ös számú agyideg. Ezen a rajzon csak 2 ága van feltüntetve, a felső meg az alsó fogsorban, egyébként több ága is van. Tapasztaltad, hogy amikor ide hátulra adja a fogaros az érzéstelenetet, akkor milyen neked? Hát az egész félfejeden is van. Tehát valójában van ága a nyakban, van az arcizomhoz, minden, tehát ez egy olyan ideg, ami biztosítja a fogakodik. Na, mindent tudunk a fogakról, léphetünk tovább? Na, kérdés? Nincs, társa. A másik szerv a következő, amiről szeretnénk beszélni, a nyálmirigyek. Fogak után a másik, nyálmirigy. Három nyálmirigy van, légy és mind a hármat felírni. Fültőmirigy az első. Fültőmirigy. Voltál húszos? Nem? Fültőmirigy van. Itt van egyébként az arcbőre alatt, itt található. Hogy? Begyulladt? Hanem? Húsz nélkül is hogyan gyullad? És akkor meggyúzt, meg is gyullad? Na, a másik. Áll alatti mirigy. Azt nem tudom már megmutatni magát. Áll alatti mirigy. Itt található. Áll alatti mirigy. Áll alatti. Figyelj, ha rám nézed, az enyémet már lehet látni. Mert nekem már, milyen öregasszony vagyok, pegyhűttel vagy, nem olyan feszes a bőröm, mint a tiéd, és figyeled, hogy van itt egy ilyen kis kipúposodás. Te nem látod a sajátodat, mert neked még feszes a bőröd. Itt van ez a 2 mirigy. Harmadik, nyelv alatti mirigyük. Nyelv alatti mirigy. Alatti 2 télejlap. Áll alatti mirigy. Ennek a kivezetőjét láthatod, ott unatkozol, fölemeled a nyelvet, és két kis ilyen kukli van a nyelvet alatt. És felemeled a nyelvet, a 2 kis kuklit, egyébként arra is lehet kényszeríteni, hogy egy kis nyelvet termeljen, miközben lesed a tükörbe. Koncentrált citromra, és akkor rögtön megjelenik a nyelv. Na, tehát ők termelik a nyálat. Nyál összetétele. Legnagyobb mennyisége víz. Víz. Nyilván. A fehérjéje a mucin. Mire emlékszel a mucinnak? Édes. Tehát szénhidrát tartalmú fehérje. A mucin valójában az a síkos anyag, amely a falatot síkossá teszi. A nyelvőcsövet akkor sem törjék a pirítós teszem. Na, amiláz. Valójában ez a legfontosabb hatóanyag. Itt amiláz. Szeretném, ha a biológusok emlékeznének rá? Elmeséli nektek, Sándor. Mit csináltunk?
Köpködtünk lépcsőbe. És mire szolgált az amiláz? Enzim, az rendben van. Miből mit készít? Mit? Marika? Keményítőt, cukorrá, így van. Megint halálromlódott magad. Tudod, mindig szoktad, hogy valóban az amiláz ott van a nyáladban, következőképpen tudod meg tudni. Leharapsz egy falat kenyeret, és rágod, ügyelsz, hogy lenyelted, és rágod, tudod, hogy a keményítő isztel, úgy körülbelül egy negyed óra múlva még mindig nem nyelted le, megédesedik a szádban. Tehát valójában elkezdődik az emésztés a szálidegben. De mert nagyon rövid ideig tartózkodik itt a falat, ez nem olyan jelentős dolog. Na, ennyit a nyálról. Következő. Nyelv. Nyelv. Szeretném, ha figyelnél erre a... Ez a pénzbe. Tehát még itt van levőbe, és elsősorban izmot tartalmaz. Mivel többféle funkciója van, az izom rostjai azt lehetővé teszi, hosszába, keresztbe, függőlegesen, így keresztbe, minden irányba vannak benne rostok. Tehát roppant mozgékony szervanyelv. Mihez kell ez, hogy mozgékony legyen? Mihez? Tehát egyik feladata már is írod, hogy a falatot összekeveri a nyállal. Falatot összekeveri a nyállal. Hát ez egyik feladata. Van még? Nincs más? Hát a beszéd így van. Beszéd a másik, írjuk, ez még összefügg a mozgással. Hát nem viccelj, nem tudod mozgatni a nyelvedet, akkor tudsz beszélni? Hát próbálj meg a nélkül is. Hát igen, csak kicsit nehézkes. Na és a harmadik, mondd le el hangosan, ízlelőszer, légy szíves, rajzolj egy csodaszép nyelvet. Ez a nyelven mondjuk. Ízlelés szerve a nyelv. Na. Itt oldalt érezzük a savanyút. Savanyú. Oldalt érzékelj. Mindkét oldalt, igen. Itt elő. Így van, édes. Édes. Mindenütt a sós, tehát a hátán a sós. Ugye megnyalárulom otthon magam, hogy szoktam meghozni. Jól kinyújtod a nyelvet, akkor látod, hogy ilyen kerek, 9 darab, árkolt szemölcs van a nyelvgyökön. Árkolt szemölcs. Oldalnézetben lerajzolom neked. Fölülnézetek karika, és ez a keserű ízérzékelésére szolgál. Árkolt. Figyeled az árkot? Tudnélik, az érzéksejtek itt alul vannak. Itt alul. Ugye itt mossa a nyál. Megiszod a keserű kávédat. Ez a szemölcs, ugye? Ez az árok. A keserű kávéból ide az árokba bekerül a keserű íz, és azért érzed legtovább a keserű ízt, mert az itt marad bent az árokba hosszú ideig, csak a felszínét mosod le a nyállal, és azért érezzük a keserű ízt sokkal tovább, mint az összes többi. Mert a többi szemölcs kiemelkedő szemölcs. Hát, unatkozó otthon megint. Akkor megnézheted, hogy különbözőféle szemölcsök vannak kicsit laposabbak, levél alapú szemölcsök, vannak ilyen évkontra hosszú szemölcsök, azok mind. De ezek itt hátul, azok, amelyek a keserű íz érzékelésére
szolgálnak. No, ennyit a nyelvről. Mehetünk tovább. Ez volt a szájideg. Második. Első volt, első szakasz a szájideg. Második szakasz a nyelőcső. Nyelőcső. Hát a nyelőcső egy olyan fő halasznyi cső. Amelynek izmos fala van. Na de, az izmomnak kb. Az 1/3 haráncsíkolt izom, a 2/3 a gyomor fele már sima izom. Kb. 1/3 haráncsíkolt még, aztán lassan átmegy sima izomba. Most szeretném emlékezni rá, hogy mi a lényeges különbség a két izom között. Haráncsíkolt. Mondjad, Laci? Haráncsíkolt árad, de gyors. És még a harmadikat, amit akarok hallani, azt mondod? Mondod, Gábor? Akaratunktól függő. Mert a sima? Az akaratunktól független. Tehát ami azt jelenti, hogy egy darabig lenyelted a falatot, onnan már nem tudod visszaötlemezni akarattal. Egy részétől még vissza tudsz. Mivel izomfala van, ezért ez aktív mozgást végez. Úgy hívjuk ezt a mozgást. Perisztaltikus mozgás. Fel kell írnom? Igen. Jó. Mind a kettő perisztaltikus mozgás. És figyelj erre, mert az egész bélrendszerben ez lesz. Perisztaltikus mozgás. Pontosan, olyan, mint a giliszta. Emlékszel, másképpen úgy is hívjuk, mint kéregmozgás. Tehát az egymás után következő szakaszok különbözőképpen viselkednek. Gyűrű, tehát körkörös izom van, meg hosszanti. Ha ez kitágul, ide bemegy a falat. Az utána következő összeszűkül. Aztán ez szűkül össze, és ez tágul. Tehát ha fejre állsz, akkor is tudsz nyelni. Akkor ott felfele megy a falat. Érted? Tehát nem a gravitáció viszi le a falatot, hanem leesik benne. Ha fejreállsz, akkor is próbáld meg kicsit, nehézkes, ugyan? Próbáld meg fejreállni, és enni. Akkor is fölfele megy a gyomrodba. Tehát aktív mozgás, perisztaltikus mozgás tovább vittja a falatot a gyomorba. És ez az utolsó szakasz. Gyomor. Ennyi volt a nyelőcső. Na, egy pillanatra még akkor a nyelőcsőhöz. Hallott? Nem kell semmit leírni már vitán. Hallottad ezt a dolgot, hogy cigányokra ment a falat? Mi ez? Mondod akkor? Középen van valami libegő, ami... Amikor az felemelkedik, és akkor pont akkor jön a falat, amikor levegőt veszek, akkor tényleg. Na most ugye, ez a libegő, ez hol van ez a libegő? Mit zár le? Úgy van, a gégefedő. Nem egy libegő, de egy gégefedő. Na most ez azért helyes, amit mondtál, tudni, ha beszélünk, akkor a lépcső van nyitva. Na most, hogyha nyersz, akkor ez a gégefedő lecsukja a lépcsővet, és akkor szabadtá válik a nyelőcső. Na de te miközben ezzel a közben beszélsz. Az a szegény nyelvű lefülnek. Csapok. Nem tudja olyan gyorsan lefedni, és a lépcsőbe kerül a falat. Hát és akkor mi van? Iszonyúan kő. Irritálja a lépcső falát, ezt hívjuk cigányútra, visszaköhögöd az egészet, tüdőbe megy a falat, akkor annak súlyos következmény lesz, azt meg ott megbeszéljük. Hát a falat tele van megint bacillussal, hát egy bacillus természet a szál. Belemegy a tüdődbe, az nem egy jelent. No, a következő szakasz, tehát a gyomor. Gyomor. A gyomornak tulajdonképpen két nyílása van. A felső nyílása a gyomor száj, amit egy jó izmos idő. Gyomor száj, aztán ilyen kicsit, hát körte, vagy milyen alakú, hát ilyen alakú. Kicsit szélesebb, bab alakú. Bab. Itt szélesebb, egy kicsit vékonyabb, és az alsó részén is található egy körgyűrű. Tehát felül is zár, alul is zár. A felső mindig akkor nyílik le, amikor lenyeled a falatot. Az alsó az viszont elég hosszú ideig zárva van, így gyűlik a
gyűlik a táplálék. Na most az, hogy kinek mekkora a gyomra, az sok mindentől függ, remekül ki lehet tágítani a gyomrunkat. Ha kisgyerek korától kezdve valakit rendszeresen túletetnek, akkor ezek a belső redők, amelyek itt vannak, egyszerűen meglazulnak, kitágítja a gyomrukat. Láttál már ilyen jó kis sörhasat? Az nem véletlenül ekkorán valakinek a sörhasa. Naponta meg kell inni 4-5 liter sört, azt valahol el kell tárolni, kitágul teljesen a has. Ezért van az, hogy a gyerekedet örökké túleteted, még beletuszkolsz valamit, elérheted azt, hogy sokkal több táplálékra lesz később szüksége, ahhoz, hogy megszűnjön az éhséggérzete, hogy jól lakottnak érezze magát. Tehát azért nem kell a gyerek. Visszafelé is működik? Tessék? Visszafelé is működik, hogy össze is... Pontosan arról van szó, hogy ha viszont rendszeresen sokkal kevesebbet teszel, akkor kicsit összeszűrül. Súlyos éhezéseknél előfordul, hogy bele lehet abba halni, hogyha valaki, mit tudom én, éhezik 3 hétig, és utána fogja magát, telezabálja magát egy 3 tányér töltött káposztával. Azért, mert egyszerűen a gyomorfalak a rugalmasságát egy idő után elvesztheti. No, tehát rugalmas a gyomorfala, és mozog. Ebben a táplálék hosszú ideig tartózkodik, különböző táplálékok különbözőképpen, különböző ideig, egyébként egyik leghosszabb ideig ismered az olajos halat. Olajos hal 8-9 óráig tartózkodik a gyomorban, egyik legnehezebb táplálék. És a gyomor, ha benne van a táplálék, elkezd mozogni. A gyomor akkor is elkezd mozogni, ha nincsen benne a táplálék. Tudni, ha tudja, déli 12-kor ebédelsz, akkor a gyomor mozgás megindul, ha van benne, ha nincs. Ami ugyanúgy, mint az előbb, összehúzódik egy részszínezet, de nincs benne semmi. Magyarul a levegő úgy borékol egyik oldalról a másikra, mi ez? Forró a gyomrod. Sőt, nem elég, hogy mozog, hanem ráadásul még emésztőnedvet is termel. És most figyelj, az emésztőnedve a pepszin. És figyelj, sósav. Pepszin és sósav. Sok sósav. pH 1-2, tehát nagyon erősen savas a kémhatás. Nos, megint szeretném, ha biológusok emlékeznének rá? Az egyetlen enzim, ami savas közegben bonta a pepszin, ez helyes, amit a Mareka mond, de arra szeretném emlékezni, hogy milyen utak, mit bontottunk. Csomó biológus. Andrea, emlékszel rá? Mit bont a pepszin? Semmit? Linda? Passz. Passz? Fehérjét. És most már precízen tudod, csak kicsit bontja, polipeptidre. Fehérjét polipeptidre bontja. Fehérjét polipeptidre. Magyarul óriás molekulából, kisebb óriás molekulából. Peptid. Peptid. Na? Megvan? De ti tudtátok, hogy így kell írni? Ott vagytok. Tehát fehérjéket van. Na, most hagyjuk hallgatunk. Itt volt ön. Következő volt. Pakoljuk össze elvtársat.